Sziasztok! Megnézzük most azt, hogy mi az, amit most könnyen el tudsz engedni, mi az, amit az energiák támogatnak, mire van most lehetőséged, és 3 csoportot csinálok. Első, második, harmadik csoport, kérlek válasz ki, hogy melyik az, amelyik téged megszólít. Nem tudom, mi lesz a téma, azt is most fogjuk megkérdezni, és bele is kezdünk most mindjárt. Tehát az a téma, hogy mi az, amit most könnyen el lehet engedni, ami most a te életedben fontos. Úgyhogy akik az első csoportot választották, nekik kérjünk is egy témát, hogy mi az, amit könnyen el lehet engedni most, ami támogatva van számotokra az energiák által. Az első lap ezt fogja megmutatni, a második az, hogy mi van a háttérben, amit te nem látsz, de valójában az, amit el kellene engedni. A harmadik az, ami akadályoz téged abban, hogy ezt így könnyedén meg tud tenni. És a negyedik pedig az, hogyha le tudod győzni ezt az akadályt, akkor milyen eredményre számíthatsz a jövőben, milyen jövőbeli kimenetel lehetséges, illetve mit fog a számodra jelenteni. Hát lássuk akkor a témát, az első csoportot választók számára. A kardok 10-ese a bukás. Tehát nálatok, akik ezt a csoportot választották, nálatok lehetséges, hogy egy olyan szituáció van, hogy a közelmúltban becsaptak, átvertek, fakétnél hagytak benneteket, elhagytak, szóval nagyon-nagyon elbántak veletek, és ezen nem bírjátok túltenni magatokat. Nem tudjátok, hogy hogyan kellene, hogy merre kellene indulni, mit kellene csinálni. Tulajdonképpen ezzel vagytok elfoglalva, most is. Gyanítom, hogy azért is nézitek a videókat, hogy hát ha valami ötletet találtok, hogy hogyan tudnátok ebből felállni, felkelni onnan a padlóról, ahova ez a nem kicsi fájdalommal járó bántás titeket küldött, mert nagyon eleven még bennetek ez a fájdalom, de megnézzük, hogy mi van a háttérben, hogy vajon miért nem tudtok fölkelni belőle. A kardok hercegnője jött ki, valószínűleg azért, mert nem azt látjátok a dologból, ami célszerű lenne, vagy ami valójában történt. Mert nekem itt úgy tűnik, hogy most az jön, hogy nem biztos, hogy amikor aki veletek ezt elkövette, és azzal ti együtt voltatok, még mielőtt elkövette, nem biztos, hogy a realitást láttátok. Nem biztos, hogy azt láttátok, ami történik, hanem sokkal inkább a saját vágyaitok és reményeitek rabjai voltatok, és amikor ez a nagy hátbaszúrás, ez a nagy gyilkosság, lélekgyilkosság, vagy érzelemgyilkosság történt veletek, akkor tulajdonképpen csak a valóság jött veletek szembe. És azt hiszem, hogy ez az, ami nem tudjátok túltenni magatokat, de megnézzük, hogy mi az akadály. Hát, ha ebből kiderül, hogy a torony bizony, tehát, hogy olyannal szembesültetek, ugye a torony alapvetően azt jelenti, hogy az alapok nincsenek rendben, ezért minden, ami ráépül, az összedől. És ez azt támasztja alá, amiről beszéltem az előbb, hogy kvázi légvárakra építettétek a ti saját tornyotokat, és kódolva volt az, hogy ez előbb-utóbb összedől. De én eznél a pakninál a tornyot én egy nagy arányú kezdésként is szoktam értékelni vagy érzékelni. Egy olyan lehetőségként, ami lehetőséget ad arra, hogy tényleg lássátok a valóságot. És akkor visszamennék oda, hogy
hogy amikor szembesültetek a valósággal, amikor a hátbaszúrás megtörtént, az azért is annyira fájdalmas, és azért tud annyira fájdalmas lenni, mert alapvetően nem szeretünk magunkkal szembenézni, nem szeretjük elismerni azt, hogy hibáztunk. Ehhez valahogy úgy nevelnek fel bennünket, meg úgy várja el a társadalom, hogy nem mondjuk ki az őszintét, mert akkor azt nem szeretik. Nagyon őszinte megnyilvánulást, azt nem díjazzák. Akkor sokszor azt tapasztalhatja gyerekként az ember gyermeke, hogy kiközösítik, hogy kiutálják, szóval, hogy nem szeretik. De ugyanezt történik felnőtt korban is. Tehát, ha például munkahelyen túlságosan őszintén megmondod a véleményedet, akkor azért te ütöd meg a bokádat, és akkor itt nem akarok tovább menni, hogy ez hogy megy fölfelé, hogy nem mondjuk meg a főnöknek a valódit, a főnök nem mondja meg az ő főnökének, és akkor innentől kezdve a felső vezetésnek fogalma sincs arról, hogy mi történik alul. Ugyanez a séma működik bennünk, pontosan ilyenekből, és amikor így megtörténik egy ilyen hátbaszúrás, a legnagyobb fájdalmat nem is az okozza, hogy ő hátba szúrt, hanem az, hogy mit szólnak hozzá, ha ezt mások megtudják. Én sajnálgatom magamat, mert engem bántottak. Ugyanakkor nem ismerem el, hogy esetleg ő igazat mondott, és most az egy olyan példa jut eszembe, hogy amikor az egy párkapcsolatban a másik fél azt mondja, hogy jó, köszi, elég volt, akkor maradjunk barátok, és menjünk mindenki a maga útján, akkor ezt ugye nehezen veszik tudomásul, és akkor ha reklamálnánk, akkor ő közli, hogy de hát én sosem mondtam, hogy én akarok tőled valami komolyabbat, és valószínűleg így is van. Csak mi képzeltük be. Előfordul legtöbbször ilyen, hogy mi akartuk hallani az ő mondatából, bár ő esetleg mondta azt, hogy ő nem azt gondolja, de mi nem akartuk tudomást venni róla, mert mi jobban tudjuk, hogy ő mit mond, mi van mögötte valójában, amit ő mond. És amikor egy ilyen hátbaszúrás történik, nagyon gyakran fordul elő az, hogy így lepleződünk le magunk előtt, és az fáj a legjobban, hogy nem merjük beismerni. És emögött a szégyen faktor van, amivel lehetne, sőt kellene dolgoznunk, mert nem kell szégyelnünk azt, hogy mi vágytunk valamire, és mi beképzeltünk egy valakiről valamit, egy helyzetről, egy emberről. Ez nem szégyelnivaló, egyszerűen csak el kell fogadni, hogy mi ezt képzeltük, és most kiderült az igazság. És akkor, hát ez most nem jött be, és tovább lépünk. Na, ez az elengedés valódi része, és most a ti esetekben, itt mint ahogy mondom, a toronynak ez az ábrázolása számomra pontosan ezt jelenti, hogy elképesztő energiát kaptok hozzá, hogy ilyen módon álljatok fel, és engedjétek el már végre ezt a fájdalmat, amit emiatt a hátbaszúrás miatt éreztek, és akkor lehet tovább lépni, és megmondjuk, hogy mit kapunk. A bolond jött ki. Tehát egy teljesen új életszakasz tud elindulni számotokra, ahol bármit kívánhattok, mert egy bolond az bármit kívánhat, és tulajdonképpen ez egy olyan üzenet, hogy amit kívántok, az úgy is lesz. Tehát nagyon összhangban vannak a lapok a kérdéssel, vagyis, hogy ha megvan bennetek a kellő bátorság ahhoz, hogy elismerjétek azt, hogy valamilyen szinten ti voltatok ennek az okozója, és amikor ez az beismerés megtörténik, akkor az univerzum, az égiek, a teremtő, ki miben hisz, az energiák, azok hozzáteszik azt az elképesztő
indító, ami segít abban, hogy az elengedés az így megtörténjen ilyen egyik pillanatról a másikra, és utána indulhat egy jó. Mert hogy ahhoz, hogy például be tudjunk rakni a szekrénybe valamit, egy teljesen telepakolt szekrénybe, ahhoz először ki kell belőle vennünk valami mást. És ez is ugyanerről szól, hogy ez az új energia csak akkor tud beérkezni, hogyha a bent lévő negatív energiát kiszórjuk, és most erre van lehetőség számotokra, amit elmondtam. Én nagyon köszönöm, hogyha itt vagytok, és megnézitek, és ha ebben vagy bármi másban segítségetekre lehetek, akkor keressetek a lenti elérhetőségen, hogy hogyan csináljuk, meg hogyan lehet szembenézni ezzel a szégyennel. Azért teszem ki a könyveket is, mert ezeket is lehet keresni a neten is, vagy olvasni is, mert mindegyikben van olyan, ami segítséget és támpontot ad. Úgyhogy köszönöm, és ha megírjátok, hogy ezt ti hogyan éltétek meg, vagy hogyan élitek meg, annak is azért is nagyon hálás vagyok, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok! Szuper! Akkor megnézzük, hogy akik a második csoportot választották, számukra mi az, ami most jó lenne, ha elengednének, ami most támogatva van. Mi az, ami most a második csoport számára elengedésre vár, amit nekik jó lenne, ha elengednének? Mi az, amit a második csoportnál jó lenne, ha ők elengednének? Sziasztok! Szóval az első lap megmutatja a témát, hogy nálatok mi lenne az, amit jó lenne, ha kiraknátok az életetekből, és megmutatja a második lap, hogy mi van valójában mögötte, amivel szembe kellene nézni. A harmadik lap azt mutatja meg, hogy milyen akadály van, amiért nem tudtok igazából szembenézni vele. És a negyedik lap pedig az, hogyha szembenéztek, akkor hogyan alakulhat a jövő? Mit hozhat számotokra a jövő? Ezt mutatja meg ez a lap, és megnézzük, hogy akkor mi a téma számotokra. A botok 2-es az uralkodás. A botok 2-es az általában véve egy várakozó álláspontot jelent, amikor csak úgy várunk. Amikor van olyan ábrázolás, amikor már tudjuk, hogy a lelkünk vagy a szívünk mélyén tudjuk, hogy mire várunk, de van olyan is, amikor még nem tudjuk. Tehát ez egy várakozós lap, és itt most úgy tűnik, hogy akik ezt a csoportot választották, ti most valamire vártok. Nem is biztos, hogy tisztában vagytok azzal, hogy mire vártok. A lényeg az, hogy vártok. De megnézzük, hogy akkor a háttérben mi van, hogy mire vártok ti valójában. És erre kijött a Kejhek hatosa, az élvezet lapja. A Kejhek hatosa az én normál értelmezésem szerint az a múltbeli emlékek, a múlthoz kapcsolódó dolgok, azok, amelyek hát nagyon sok esetben arra késztettek, hogy várakozzunk, mert azt várnánk, hogy valami történik, és akkor a múlt az nem tűnt el, vagy nem úgy alakult, ahogy történt. Szóval amikor arra várunk, hogy valahogy felülíródjon a valóságunk, és nálatok ezt érzékelem, hogy ti arra várakoztok, hogy megmásítsátok a jelent. De az nem lehet. És ez most így elsőre nagyon bután is furcsán hangozhat tőlem, amit mondok, de én úgy érzem itt, hogy ez legbelül bennetek, ha úgy őszintén szembenéztek magatokkal, akkor tényleg valahogy azt várjátok, hogy más legyen a valóság. Olyan, mint amikor most ez jön, hogy ez nem lehet igaz, ez velem nem történhet meg,
ezt én nem tudom elfogadni, ilyen nincsen, tehát hogy ez lehetetlen, hogy ez megy tovább, vagy így folytatódik, szóval, hogy egy ilyen típusú érzést érzek itt a Botok kettesével, az uralkodás lapjával kapcsolatosan, tehát, hogy olyan, mintha ez a sok, ami, ami most, vagy a múltban ért benneteket, az olyan nagyon eluralkodott volna rajtatok, hogy egyelőre nem tudjátok azt fel sem fogni, hogy, hogy van ebből másfelé út, hogy lehet ebből más irányba haladni. És akkor megnézzük, hogy mi az, ami itt akadályként felmerül, a Kelyhek hercege. Nos, ez lehetséges, hogy egy kapcsolatra utal, és azért nem tudjátok esetleg feldolgozni ezt a sokkot, ami ért benneteket, mert ti nem hercegnek gondoltátok ezt a szemét, hanem mondjuk Kelyhek királyának, de mindenképpen mondjuk Kelyhek lovagjának, aki szépen udvarolt, aki szép szavakat mondott, aki szavaival a csillagokat lehozta volna nektek, tettekben már nem, de szavakkal igen, és akkor valahogy kiderült, hogy ő egyik sem, se nem király, se nem lovag, hanem ő egy kis sokkal-sokkal kisebb, ami mögött hát nem szerelemnek nevezném, ami érzés volt mögötte, hanem tényleg csak ilyen csábítgatásocskának. Tehát még az is az apróbb formájában. És valahogy ezt nem tudjátok így most elfogadni. És most itt ezzel kapcsolatosan az jön, hogy most, mintha így hallanám, hogy nem hiszitek el, hogy ezt ti nem láttátok. Ti nem ezt láttátok belőle. Nem ezt tapasztaltátok, nem ezt gondoltátok mögé. Ahogy a nő viselkedett, tehát ez meg sem fordult a fejetekben, és nagyon sokszor előfordul, ahogy én tapasztaltam, az, hogy magunkból indulunk ki. Hát kiből tudnánk, ugye? Magunkból indulunk ki, és amikor mondunk valamit, akkor többnyire azt mi úgy gondoljuk. Na de nem mindenki éli ilyen módon az életét. És lehet, hogy pont ez az, ami sokkol titeket, ez az, ami miatt várjátok, hogy felébredjetek ebből a úgymond rémálomból, mert hát ő mondott valamit, és akkor várjátok, hogy az teljesüljön, de ő nem olyan. Ő csak egy kis Kelyhek hercege, aki aranyos volt, aranyos és kedves akart lenni hozzád, de ő semmi más nem akar tőled, csak aranyos és kedves lenni. És ezt tudomásul venni, ez borzasztó nehéz, hogy így félreismerni az embert. És itt most én abban látom a lehetőséget, az elengedésre, hogy ezt meghallgatva, ez itt tudatosuljon bennetek, hogy ettől ti nem vagytok rosszak. Még a másikat sem kell szidni. Egyszerűen csak el kell fogadni, hogy vannak olyan emberek, akik úgy élik az életüket. Ezek az emberek azért jönnek a mi életünkbe, mert talán pont ezt kell megtanítaniuk velünk, hogy mi őszinték vagyunk, hogy szókimondók vagyunk, hogy szavatartók vagyunk, és vannak mások, akik meg nem. És hogy ne higgyünk el mindent, amit elsőre így hallunk, és ezt kell megtanulnunk. És lehet, hogy erre már volt korábban példa az életünkben, jött már tanítás finomabb módon is az életünkben, de arra nem reagáltunk. Most viszont ilyen módon kaptunk egy úgymond pofont az élettől, és ez az elengedés lehetősége most azt jelenti, hogy lehetőség adódott, és támogatják az energiák azt, hogy most
azt mondta, hogy jó, akkor most megjegyzem, hogy nem csak olyan őszinte és olyan szavatartó, szavahihető ember van a világon, mint én, hanem másfajta is van, és ezen túl majd ezt is számításba veszem, és akkor ezzel már el is indul bennetek az elengedési folyamat, a feloldódási folyamat, és ezzel hatalmasat léptek előre a karmátok feldolgozásában. Nagyon nagyot. Ez egy nagyon nagy lépés, amikor az ember már erre képes. És akik ezt a csoportot választották számukra, én azt gondolom, hogy ez a legnagyobb dolog, de megnézzük akkor, hogy mi az, ami eredményre számíthatok, és kijött a halál. Egy hatalmas, nagy átalakulást mutatnak így a lapok, ha erre képesek vagytok, és pont erről beszéltem, tehát, hogy ezzel a lépéssel a karmátoknak a letételét tudjátok megvalósítani. Tehát valószínűleg közületek, akik itt vagytok, nagyon sokan ezzel az egyik életfeladattal jöttetek, hogy felismerjétek azt, hogy milyen más típusú emberek vannak, és úgy ismerjétek fel, hogy elfogadjátok, hogy ők olyanok. És semmit nem tehetek ellene, egyszerűen csak elfogadom, hogy ők olyanok, és legközelebb már óvatosabb leszek, és nem hiszek el nekik mindent, és nem engedem meg azt, hogy ilyen helyzetbe hozzanak újra. Nagyon-nagyon szép üzenetek jönnek. Az első csoport az egy teljesen más. Úgy értem, hogy más témában van az elengedés, de ha gondoljátok, nézzétek meg azt is, mert nagyon szép, és akik ezt választották és megnéztétek, nagyon-nagyon köszönöm, hogyha itt vagytok és megnézitek, és ha valamit segíthetek ezen a téren, vagy bármi, akkor a lenti elérhetőségeken elérhettek. Ha megírjátok azt, hogy a komment részben, hogy mit gondoltok, vagy hogyan érint ezt titeket, azt is, azért is nagyon hálás vagyok, és minden jót kívánok mindannyiótoknak, akik itt voltatok. Sziasztok! És akkor megnézzük, hogy a harmadik csoportot választok. Mi az, amit most támogatnak az energiák, hogy engedjék el? Mit támogatnak az energiák most a harmadik csoportot választóknak? Mi az, amit ők engedjenek el? Mi az, amit jó lenne? Úgyhogy sziasztok! Harmadik csoportot választók. Megnézzük, hogy akkor mi a ti témátok, mi az, amit most jó lenne elengedni, illetve mi az, amit támogatnak az energiák, az égiek, az első lap ezt mutatja meg. És mi van mögötte valójában, amit nem biztos, hogy szembe akartok nézni vele, vagy nem is biztos, hogy gondoltok rá, ezt mutatja ez a második lap. És a harmadik lap pedig arról fog beszélni, hogy ténylegesen tulajdonképpen mi akadályoz titeket abban, hogy ezt az elengedést meg tudjátok valósítani. Mi az, amit meg tudtok, és hogyha ez sikerül ezt az akadályt legyőzni magatokban, vagy kívül, attól függően, hogy mit mutatnak, akkor hogyan alakulhat a jövő? Erre kérnék szépen egy lapot. Hogyan alakulhat a jövő? Úgy van. Jó, akkor megnézzük, hogy mi a témátok, mi az, ami most titeket foglalkoztat. A Kelyhek 8-asa, ami itt tunyaságként szerepel, de alapvetően a Kelyhek 8-as az érzelmi hátrahagyás. Gyakran van olyan, hogy a meglévő érzelmek ellenére hátat fordítunk egy szituációnak, legalábbis a hagyományos taró így ábrázolja. Úgy is ábrázolja másik taró, hogy hátat fordítunk és elindulunk a nap felé, vagy a felkelő nap felé, tehát egy új élet felé indulunk. Itt ugye a tunyaság nevet kapta, de ez a tunyaságot én úgy értelmezem, hogy
pontosan ezek az elindulások még nem történnek meg. És ennek az elengedésére van lehetőség most. Ezt érzem, hogy tehát a másik tarónál mind a kettőnél azt a mozzanatot mutatják, amikor elindul, tehát megteszi az első vagy második lépést az ember egy új felé, most, hogy jó vagy rossz, az mindegy, de egy lényeg az, hogy másfelé. Itt meg nem. Tehát itt beleragadsz egy érzelembe, egy nagyon erős érzelembe, de megnézzük akkor, hogy mi van a háttérben. A botok ötöse. Igen. És azért ragadsz bele ebbe az érzelembe, mert magadban még nem tisztáztad le. Azért nem indulsz el. Azért nem tudod, hogy most merre az előre, mert magadban is vívódsz, kételkedsz a saját érzéseidben. Nem tudod eldönteni azt, hogy most tényleg érzel-e valamit, vagy nem érzel. Hátrahagyjam, vagy ne hagyjam. És itt ez az érzelmi túlnyoságnak a legnagyobb problémája, de megnézzük, hogy akkor mi az akadály a lapok szerint. A korongok hármasa és a munka. Hát itt most nem a fizikai, tehát az anyagi világban végzett munkát érzékelem én, hanem a lelki, a szellemi munkát, az önmunkát. Azt érzem, hogy ahhoz, hogy ezt a vívódást, ezt a csatát magadban, amit vívol, azt csak úgy tudod legyőzni, ha nekiállsz az önfejlesztésnek. Ha nekiállsz és módszeresen elkezdesz dolgozni, megépíted az alapokat a saját érzésvilágodnak. És akkor itt most, mivel a kályhákról van szó, itt nagyon azt érzem, hogy nem is biztos, hogy te tudatában vagy annak, hogy milyen érzelemvilággal rendelkezel. Bocsánat, nem sértésnek szánom, hanem abból indulok ki, hogy létezik olyan belső gyermek sérülés, amikor a gyerek a gyerekkorában olyan nevelést kapott, amikor nem volt szabad kimutatni azt, hogy ő mit érez. Előfordulhat olyan, hogy csak a fájdalmát nem volt szabad kimutatni, de olyan is előfordul, hogy az örömét nem volt szabad kimutatni. Tehát, hogy amikor például a szülő rászól a gyerekre, hogy halkabban örüljél már meg, ne legyél olyan szertelen, meg szeleburdi, meg ne sírjál, nem katona dolog, nem fáj ez annyira, akkor ilyenkor tulajdonképpen az a gyerek szellemi, az érkezett szellemi tulajdonság, lelki tulajdonságainak függvényében, vagy érzékenységének függvényében azt a következtetést vonja le ebből a szülői megnyilvánulásból, hogy ő egyáltalán nem is érezhet. Nem azt érzékeli belőle, hogy most a szülőt ez zavarja, ez a jelenlegi szituáció, hanem hogy ő neki a szülő megtiltja azt, hogy örüljön, megtiltja azt, hogy fájdalmat érezzen, és akkor innentől kezdve ezt ő így tekinti, hogy ő nem érezhet, mert az tilos. És egy számtalan ilyen dolog létezik még, ami aztán oda vezet, hogy hosszú éveken keresztül ilyen módon megélt érzelmek oda vezetnek, hogy felnőtt korunkban nem alakul ki bennünk az, hogy azt a 20-30-40 fajta érzelmet érezzük. És például, amikor
nagyon gyakran tapasztalom a nők részéről, hogy leginkább, mert ugye legtöbben nők nézitek, de a férfiaknál is előfordulhat, bár ők alapvetően másképp vannak beállítva, hogy amikor a férfi nem mutatja ki az érzelmeit, akkor sok esetben nem azért nem mutatja ki, mert ő nem akarja kimutatni, hanem pontosan így ebből adódóan, hogy arra nevelték őt gyerekkorában, hogy érezni az nem férfias dolog, az érzések. És innentől kezdve nagyon sok férfi küzd az érzelmek megélésével, a kimutatásával, tehát alapvetően a megéléssel is, és a kimutatással is, de nem csak férfiak. És itt ez a lényeg, amit ki akartam ebből hozni, hogy a nők ugyanígy vannak, hogy nem ismerik fel a saját érzéseiket, nem tudják különválasztani, még akkor is, hogyha úgy gondolják, hogy igen, de amíg ezen, ha vannak ilyen emlékek benne az emlékeitekben, akkor simán benne van az egészben, a történetben, hogy ilyen negatív hatással vannak rátok, és ezért vívódtok ennyit, hogy most mit csináljatok, mert ilyenkor megküzd az emberben a gyermekkori sémája, a gyermekkori sérülése, a felnőtt módban, valamilyen módon szinten megtapasztalt érzésekkel, és nem tudja eldönteni, hogy most mi az igaz, mi a helyes, mi a jó, és itt a munkalapját erre érzem, hogy ezzel, ha elkezdtek dolgozni, akkor ebben nagy támogatást kaptok most az energiák szintjén, hogy ezt könnyedén felismerjétek magatokban ezeket a sérüléseket, és akkor ezeken könnyebben tudtok túllépni, anélkül, hogy mondjuk bárkit hibáztatnátok, okolnátok. És ez vezet majd oda, és megnézzük, hogy hova. És itt a Kelyhák hatosához, az élvezet lapjához érkezünk. Vagyis a Kelyhák hatosa az nekem a múltat jelenti, nagyon sok esetben, jelenthet lelkitársi kapcsolatot, jelentheti az élvezetet is, de minden esetre, amit eddig itt elmondtam, hogyha így ezzel a vitás érzelmi szituációval, amiben most vagytok, azzal elkezdtek foglalkozni, az támogatva van, és az oda vezethet, hogy képesek lesztek feldolgozni a múltat érzelmileg, élvezni a jelent érzelmileg, akár egy lélektársal együtt is. Úgyhogy akik a 3-as csoportot választották, számukra ezt érzékelem én most itt, amit nagyon támogatva van, és ha például ilyen belső gyermek munkával kapcsolatban, vagy ilyen, tehát bármilyen önmunkával kapcsolatban szeretnétek segítséget kérni, akkor nyugodtan keressetek a lenti elérhetőségen, de bármi tekintetben is igyekszem segíteni, és köszönöm szépen, hogy itt vagytok és megnézitek. Ha megírjátok a kommentben azt, hogy mit gondoltok erről, az is nagyon-nagyon hálás vagyok, mert akkor visszajelzést kapok. A feliratkozásért, a lájkért is, és kívánom, hogy mindannyiótoknak minden a lehető legjobban alakuljon, és ez az elengedés is sikerüljön most. Sziasztok!